napjáikról hallnak majd. Mit is jelent ez a szak? Örömet, bánatot, sok tanulást, néha nehéz, néha vidám pillanatokat, vagy sok munkát, felelősséget, vagy búcsút, valószínűleg mindezt együtt. Ne felejtsük el, hogy egyet mindenképpen jelent a szak. Azt, hogy összetartozunk, hogy egy közös célon dolgozunk, és dolgoztunk együtt az elmúlt évek folyamán, amelynek során sokat tanultunk, diákok, tanárok, oktatók egyaránt. És diákjainknak végén mondom, a szabadalmató nem csak egy esemény, hanem egy emlék, amely majd elkísér az egész életünkön át. A most következő ünnepélyes pillanatokhoz jó szórakozást és egy szép ünnepélyes pillanat. Köszönöm szépen! Szalvatónak nevezett hagyományos ünnepélyen a részes tanulók szélkörét tűzik osztályfőnökük az iskola nevében díszített szalvot. A király összelaszik a királykét, a király az címet az így töltött diákjének szimbolizálja. Egy kis szalva. Rajta két röpke dátum, vonal közte, életedor. Pontosabban egy kis szakasz belőle, ezernyi emlék küldődik. A kis szalag meg annyi mindenről szól, barátság, tudás, álmok, félelem. Olyan is félne rá, amit jelentek, diákmúltat, mely már történet. Egy kis szalag, rajta két ismert végszámon, hogy mit akar, hogy neked mit jelent. A múlt idők, kezdetek, s a végig, hogy elérted a régi pártban. Thank you.